Sziasztok! A mai videóban ismételten kicsomagolunk, mert cuccokat rendeltem Kínából, amik meg is érkeztek, és ezeket fogom nektek bemutatni. Kezdem. No, elsőnek egy sárga borítékos, Hát nem egy nagy dolog, egy Murph felvarrót rendeltem, amihez az a történet fűződik, hogy amíg misszióban voltam, akkor az egyik nemzet rendezett egy Murph Challenge-et, amin én is indultam, és elég jó helyezést értem el, úgyhogy úgy gondoltam, hogy meglepem magam ezzel a felvarróval. Következő, fehér boríték. Makacs. Ez is egy felvarró lesz. Alakulatjelző. Számozott. Lehet sisakra rakni, sapkára, mellényre. Én most felhelyezem ide. Szuper. Nézzük meg a zöld tasakot. Csomag a csomagban. Ez nem más, mint egy FMA típusú, márkájú, taktikai szíj, fegyverszíj. Ezt gyorsan rászerelem a fegyveremre, és megnézzük, hogy hogyan mutat. Rögzítettem a szíjat a fegyverhez, közel a csőhöz, ide hátra a váltámaszhoz. Kényelmesen lehet tartani a fegyvert vele, és lehet vele kényelmesen dolgozni.